Akarják is, meg nem is. Felemás döntés született Navracsics Tiborról Brüsszelben. Meghallgatása után azt jóvá hagyták, hogy biztos legyen, de azt nem támogatták, hogy a neki szánt posztot foglalja el. A kormány sikerről beszél, az ellenzék viszont bukásról. Ami biztos, Jean-Claude Junckernek döntenie kell, hogy a bizottsági névsort megszavazhassa az Európai Parlament. Rédli Balázs utána járt, hogy milyen lehetőségei vannak az Európai Bizottság elnökének. Veszprémről szóló dalokról és a helyi állatkert új elefántjairól szólnak Navracsics Tibor utolsó posztjai a Twitter oldalán. Nem írt a múlt heti meghallgatásáról, és arról sem, hogy első körben nem találták alkalmasnak a neki szánt biztosi posztra. A meghallgatás témája én voltam, és nem a magyar kormány. Ezt ismételgette a legutóbbi sajtótájékoztatóján, miután kijött a teremből. A civil szervezetekről, az illiberális demokráciáról és az Orbán kormányban betöltött szerepéről kapott kérdéseket. Ma nem lehetett elérni. Jean-Claude Junckernek egyelőre nincs B-terve, mondta délután az Európai Bizottság elnökének szóvivője. Szerinte az a lényeg, hogy a parlamenti bizottság nem utasította el, hogy Navracsicsból biztos legyen. Juncker megvárja a meghallgatások végét, és ezt követően tárgyal majd az EP vezetőivel, hogy ők mit gondolnak a jelöltekről, mondta. Több biztos esetében is rezeg a lét. A pótvizsgákon még bizonyíthatnak, de ha nem sikerül, Junckernek lépnie kell, hogy támogassák a bizottságát. Kérhet új jelöltet vagy jelölteket az érintett kormányoktól, megcserélheti a biztosoknak szánt portfóliókat, vagy átrendezheti a biztosok felelősségi területeit, vagyis a feladatok gazdát cserélhetnek. Ez utóbbi történhet Kovács László szerint, akit a szocialisták 2004-ben jelöltek uniós biztosnak. Ő akkor nem szerepelt jól a meghallgatásán, és végül másik portfóliót kapott. Szerinte Navracsicstól elveszik majd azokat a területeket, amelyek kapcsán az Orbán kormány összeveszett Brüsszellel. Amit kivehetnek most ebből a portfólióból, ez az uniós állampolgársággal összefüggő dolgok, beleértve a civil szervezetekkel való kapcsolatokat. Az uniós ügyekkel foglalkozó szakértő szerint Navracsics sorsa a többi biztos jelölt teljesítményétől is függ. Látni fogjuk azt, hogy a többi biztos jelölt meghallgatása mivel zárult, akkor már jobban fel lehet térképezni azt, hogy milyen megoldás születhet Navracsics Tibor esetében. Szerinte Navracsicsot politikai fenntartásokból, az Orbán kormány vitatott intézkedései miatt utasítják el, de a meghallgatása jól sikerült. Ahhoz képest, hogy politikai fenntartások voltak zömében vele szemben, a személyek kapcsolatban, mégis ezen a téren kapott zöld jelzést, hiszen biztosra alkalmasnak találták. A biztos jelöltek sorsa miatt Brüsszelben egyeztetések sora kezdődik. Ma este a frakcióvezetők tárgyalnak majd zárt ajtók mögött. Úgy tudni, hogy Jean-Claude Junckert és Martin Schulz házelnököt is meghívták. Holnap a bizottsági elnökök egyeztetnek, aztán csütörtökön a frakcióvezetők és az Európai Parlament vezetői. Megpróbálják majd véglegesíteni az EP álláspontját. A bizottság névsoráról október 22-én szavaz majd az Európai Parlament. Rédli Balázs, Hír 24. Vendégem a stúdióban Balázs Péter volt, külügyminiszter volt, uniós biztos. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Siker vagy kudarc? Ön hogyan értékeli? Egyik se. Mert hogy? Ez egy vélemény, ez még nem egy döntés. Az illetékes bizottságnak a véleménye. Az 50%-ot megtette Navracsics Tibor, de a táv az a végén van, a cél a végén van. Tehát eljutott odáig, hogy a személyét nem kifogásolták, de nem fogadták el, hogy ő kapja ezt a tárcát, amit Juncker javasolt neki. De annak, hogy bizonyos szerepköröktől megfosztják, annak üzenetértéke van? Ez egyáltalán nem biztos, ez csak egy lehetőség. Lehet az is, hogy a magyar kormánytól kérnek egy másik jelöltet. Ugye ez Junckernek jogában áll, hogy fölhívja Orbán Viktort, és azt mondja, hogy az emberük nem jól szerepelt, nem tudná valaki mást ajánlani, és akkor változatlanul megkapja ezt a tárcát. Volt erre már példa egyébként? Volt, erre több példa is volt. Például 10 évvel ezelőtt a Barroso bizottság Olaszországtól kért egy másik biztost, és megkapta az eredeti feladatkört. Lehet az, hogy valaki másnak átadja ezt a tárcát a jelöltek közül, és Navracsics kap valami egészen új feladatkört, és lehet az, ez a legegyszerűbb, legsimább dolog lenne, hogy egy kicsit megnyírbálják a mostani feladatkört, amiből vizsgázott, és azt mondják, hogy fogadja el a parlament, és a parlament mondjuk, hogy elfogadja. Mit gondol ön? Mi lesz a végeredmény ezek közül?
Ezt nem lehet látni. Tudnék, itt nem egyedül Navracsics van a saktáblán, hanem még legalább 3-4 más biztos is, akik szintén problematikusak, és azoktól is függ, hogy kit kivel cserélnek esetleg, vagy milyen feladatot kinek adnak át. Egyébként mit gondol, hogy úgy reagálta a pótvizsgán a kérdésekre, hogy az Brüsszelben elvárható volt? Abszolút, abszolút. Tehát az látszik, hogy Navracsics azt a stratégiát választotta, hogy ő a helyes válaszokat adja mindenre, ő tudja, hogy mit kell válaszolni. A probléma csak az volt, hogy, és ezért nem hagyták jóvá, hogy akkor miért nem így cselekedett az elmúlt mondjuk 10 évben, amikor ugyanezekkel a kérdésekkel találkozott magyar kormányzati szinten. Most utólag azt mondja, hogy nem tartom helyesnek, vagy máshogy gondolom, megtanultam azóta, hát akkor kellett volna így cselekedni, de akkor persze politikai okokból. Nyomás alatt volt. De egyébként ezzel a felfogással mit gondol, hogy hiteles tud maradni ezek után? Ebben a feladatkörben nem, ugye itt ez a mechanizmus idáig tartott, de esetleg más feladatkörben még lehet hiteles, ami nem érinti mondjuk a médiatörvényt, vagy azokat a problémákat, amelyeket a fejére olvastak. Lát esélyt vagy okot esetlegesen arra, hogy csökkenjen a feszültség Orbán Viktor és Juncker között? Nincs itt olyan különösebb feszültség. Juncker nem vette azt lelkére, hogy Orbán ellene szavazott, David Cameronnal együtt ketten szavaztak mindössze személy ellen. Ő ezért nem haragszik, ez belefér a demokráciába. Köszönöm szépen, hogy itt volt és ezt elmondta Köszönöm nekünk. én is.